God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven hold a place for you to pray. Hey, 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 hey. Hiding in the hiding place where no one ever got. In your bedroom, in your cupcake. It's a little secret, yes, the Robinsons are brave. Possible, you got to hide it from the people who could you, Mrs. Robinson. Jesus loves you more than you will know. Whoa, whoa, whoa. God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place for you to pray. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Sitting in our sofa on the Sunday afternoon. Going to the candidate debate. Laugh about it, shout about it when you got to choose. Every day you look at you lose. Where have you gone to the mansion? Your nation, there is only eyes in you. Whoa, whoa, whoa. What did you say, Mrs. Robinson? Jumping Joe has left them away. Hey, hey, hey. Hey, hey. Nem ezt hiszed jönni. Elmegy a hangja Sanyinak a hangja. Értem. Bocsi. Na, akkor egy kis Cseh Tamásnak ki, ha már... Gyerünk! Nem maradunk egyáltalán. Maradunk is. Vagy egyszer, majd tovább megyünk. Maradunk még egy kicsit, a Simon és elfánkelni. Na, azt nagyon szeretem. Boxer. Azaz, azt akartam kérni egyébként. Ilyen a Box! Nekem tetszik, nagyon tetszik. Bedobom a közös. Nem vagyok túlapodva. Jaj, ne. De egy furon pendülünk, ezért tudom, hogy ezt Jaj, köszönjük szépen! Feliz pontot! De még hidegen kell elfogyasztani, különben kiborítjuk. Hol a Hellflame? Milyen? Gyerekek, felvidéki Na, elszóltad. Ja nem? akkor jobb lenne a nyugdíja. Talán megvan. Az esti angolnak nem akarta odaadni. Nem. Ja de! Annak 20 éve. Addig én játszom, De azt mondta, hogy nem, régóta. Régen csinálta, nem azt, hogy régóta. Kócka, minden, fogyasztható. Szaké. Azt már elvitte a Mondta, hogy ő nem szívesen kóstol, de alma pálinka.